Baby Shark tüttörültő. Az a zene megy most. Baby Shark jó, jönnek úgy semmi. Jó. Majdnem veled egy. Az nem tartott el a állatkertből. Az oroszlánok terménytárnak születnek, egy évben és nagyon zsíros főfetellyel táplálkoznak. Mikor betöltik az egyéves életmód utána, térnek át a tengerfalak fogyasztására, megtalak kisbogár kezdetben idegenkednek, és előfordulhat, hogy kénytelen vagy körködik a halára. Természetesen... Most hogy kell csinálni? Kitőben megnyomod a kakat. Nagyon könnyedű mozogni, aztán lesz a földön is. Naponta több alkalommal is foglalkozunk állatainkkal, és a tréningek nagyon változatosak. Vannak olyan foglalkozások, amikor már a meglévő feladatokat gyakoroljuk, vannak olyanok, amikor új feladatokat tanítunk, vannak kifejezetten szinten természet az egész számára. A kérdésükre nyugodtan helyétek, valaki nagyon szívesen válaszolunk. Javaslom, hogy próbálják ki a kocsikázót, és melyet 20 perccel elhagyják partunk balregényes tájait, és nem hagyják ki a mafiát, és a madárvilágot sem. Vége! Vége! Tessék, kanyar! Gyere, gyere, gyere! Most sír. Kész.